Köszönöm szépen. Hát én is szeretném megköszönni a meghívást, és hogy itt lehetek. Én Smeller Kitti vagyok, funkcionális táplálkozási tanácsadó. Most már tavasszal 4 éve lesz, hogy ezen a területen dolgozom. Hát nekem is van saját vonatkozásom, hanem is ugyanebbe a kihívásba, de nőgyógyászati kihívások területén. És hosszú volt már az út, már csak odáig is, hogy egyáltalán úgymond diagnosztizálva legyen. Nálam PCO volt az, amivel küzdöttem, illetve miomát találtak nálam. És majd ennek az alapjáról szeretnék beszélgetni veletek, illetve arra felhívni a figyelmet, hogy a táplálkozás mekkora jelentőséggel bír ebben a témakörben. Ugyanúgy, ahogy előttem a hölgy is említette, hogy mennyire sokrétű, tehát ez is csak egy szelete nyilván ennek az egész nőgyógyászati kihívásokkal tarkított útnak, de nagyon-nagyon nagy hatást tudunk kifejteni itt az egészségünk kapcsán. És hát ugye az előadásomnak a címe az a holisztikus szemlélet, ami voltaképpen egy funkcionális szemléletet is igényel, és ezt szeretném először tisztázni, hogy ez mit is jelent. Ugye maga a nyugati orvoslás az inkább egy, hogy is mondjam, tünetorientált, tehát hogy inkább a tünetekkel foglalkoznak, és a tünetekre próbálnak pillanatnyi megoldást adni. Na most a funkcionális medicina az inkább a gyökerét, és úgymond az okokozatot keresi meg, és ezen az úton indul el, és így próbálja megközelíteni az adott egészségügyi kihívást. És akkor most így szeretném legszögezni, hogy innentől kezdve én nem is fogom kimondani azt, hogy betegség, mert nem szeretem ezt a szót így, mert így sokkal jobban hajlamosak az emberek azonosulni a problémával, én azt látom, mert azt mondják, hogy beteg vagyok, és ezáltal folyamatosan beleragasztják magukat abba az adott helyzetbe. Tehát itt konkrétan arról van szó, hogy a szervezetnek az egészét nézzük, és még csak nem is csak a szervezet, hanem fizikai, lelki és szellemi síkon egyaránt dolgozunk. Nézzük a genetikai faktorokat, ugye magát az életmódot, amiben szintén ugye sok minden beletartozik. Ugye az életmódunkba beletartoznak nyilván a környezeti hatások, a táplálkozás, az, hogy milyen maga a gondolkodásmódunk, és hát a környezeti hatásokat, ugye azt már mondtam, ezek mind-mind befolyásolják az egészségünket, és ezeknek a ráhatásával tudunk mi magunk létrehozni komplex betegségeket, egészségügyi kihívásokat. És hát ugye ennek kapcsán jött létre a holisztikus táplálkozás, ami egyébként egy új fogalom, és az a lényege, hogy ez egy olyan metódus, ami teljes mértékben személyre szabott, hiszen most én is csak az előttem szólókat tudom akkor ismételni, ahogy hallom, hogy minden ember egyedi, minden eset egyedi, tehát tök jól megosztani egymással a tapasztalatokat és erősíteni egymást, de hogy mindenkinek saját története és saját esete van, és a saját okai alapján érdemes elindulni, de amit mindenképpen érdemes figyelembe venni, és amit mi figyelembe is veszünk, az, hogy mi a cél, mi a probléma, nyilván az életmód, a környezet, egyéni adottságok, aztán az anyagcseretípus, hormontípus, egyéni érzékenység, illetve az, hogy az illetőnek milyen egészségügyi kihívása van. Most itt ugye ez egy endometriózisos nap, tehát nyilván ebben az esetben erről beszélünk, de beszélhetnék itt egy pajzsmirigy problémáról is, ami egyébként sok esetben ugye kéz a kézben jár. És akkor ugye ezeknek megfelelően holisztikus szemlélettel állítunk össze egy étrendet, és ez egy olyan személyre szabott diéta lesz tulajdonképpen, amivel a szervezetnek a természetes öngyógyító folyamatait próbáljuk beindítani, illetve ebbe támogatni,
De már az is nagyon-nagyon fontos, én azt gondolom, hogyha legalább nem akadályozzuk benne, mert itt a táplálkozás során azért nagyon sokszor olyan ételeket visznek be az emberek, amelyekkel már a gyógyulási folyamat meg van akadályozva. És akkor pár dolgot itt összegyűjtöttem, hogy lássátok, hogy mennyi oka lehet az endometriózisnak, és itt majd egyébként egy dolog lesz az, amire szeretném kiélezni az előadást, és ez nem azért ez az egy dolog lesz, mert csak ez lehet az oka, tehát itt látjátok feketén-fehéren, hogy több oka is lehet, de én, amit látok az én ügyfeleimnél, akik megtisztelnek a bizalmukkal, hogy 10-ből 8 nőnél fennáll ez az eset, az ösztrogén dominancia, amiről beszélünk, és nagyon sok kliensemnél, akinél endometriózist állapítottak meg, laborból ezt vissza lehet igazolni, hogy ösztrogén dominancia is fennáll a háttérben, és én azt gondolom, hogy nagyon sok esetben az az egyik fő ok. De nyilván mindig több oknak kell egyszerre jelen lenni, én azt gondolom ahhoz, hogy egy problémakör megvalósuljon. Problémát okoz még a magas prolaktin szint, a magas IGF-1, vagy a magas CRP, ugye ezek laborban mérhető szintek. Aztán a D-vitaminnak az alacsony szintje, az inzulin rezisztencia következtében ugye meg tud emelkedni a tesztoszteron, a rossz szintetizáció kapcsán, és ez is tud egyébként endometriózist okozni. Aztán az eikozanoidoknak a nem megfelelő aránya, és a rossz omega-3, omega-6 arány, ugye ennek megvan az aránya, és sajnos a táplálkozásunkban már alapvetően nagyon sok omega-6-ot viszünk be, ezek eszenciális zsírsavak, amire egyébként nagy szüksége van a szervezetünknek, viszont nem mindegy, hogy milyen arányba visszük be őket, ugyanis az omega-6 az egy olyan eszenciális zsírsav, ami magáért a gyulladásnak a keltéséért felelős, az omega-3 zsírsav pedig a gyulladás csökkentéséért, és mivel a 21. századi ember táplálkozásában javarészt inkább az omega-6-ban jelen, nem véletlenül van annyi gyulladás a szervezetben. Aztán metilációs egyensúlytalanság, itt megint úgymond káromkodok, ez az MTHFR mutációnak hívják, tehát ez egy genetikai dolog, illetve a magas homocisztein szint, ami a B6, B12 és a folsav szintekkel függ össze. És akkor nézzük az ösztrogén dominanciát kicsit részletesebben. Ugye mit is jelent az, hogy ösztrogén dominancia? Itt tulajdonképpen az ösztrogénnek a túlsúlyáról van szó, és ez kettőféleképpen lehet jelen a szervezetben. Az egyik az, amikor relatív van ösztrogén dominancia, tehát lehet, hogy az ösztrogénnek a szintje az normális, úgymond laborból, referencia tartományon belül van, vagy ahhoz nagyon közel, de hozzá képest a progeszteron hormonunk kevés, és van az abszolút, amikor ugye abszolút látszik, hogy ez egy ösztrogén dominancia, mert már látszik a laborból, hogy az ösztrogén szint annyira meg van emelkedve. De hogy kicsit az alapjairól beszéljek, hogy még jobban értsétek, ugye az ösztrogén hormonunk az, ami a női ciklusnak az első felében emelkedett, és akkor van fontos építő szerepe, míg a progeszteron az a ciklus második felében van jelen, jó esetben, ugye túlsúlyban, és neki akkor lenne fontos szerepe, ugye a progeszteron az a terhesség létrejött ér megtartásáért is nagyon-nagyon fontos és felelős hormon, és ennek a két hormonnak kell egyensúlyban lenni, de nem úgy értem ezt az egyensúlyt, hogy a ciklus során egyenlő arányban vannak, hanem megvan, hogy mikor melyiknek kell megemelkedni. És sajnos az a jellemző, hogy hogy egyrészt a progeszteron szint nagyon alacsony, ennek több oka is lehet, másrészt, hogy az esetleg hozzá még az ösztrogén szint is, tehát az a harmadik verzió, amikor mind a kettő jelen van.
És ugye az ösztrogén, ezt egyébként úgy lehet nézetni laborból, hogy megvan az is, hogy a ciklusnak melyik szakaszában kell nézni, ugyanis a ciklusnak, ha 28 napos ciklusról beszélünk, mert ugye nem egyforma a ciklusunk, de mondjuk egy 28 naposnál ciklus mínusz 7 nap, tehát a 21. napon kell nézni, és ennek a két hormonnak az arányát egy mértékegységre hozva vesszük, és 200-nak, tehát hogyha egy mértékegységre hozzuk, általában ez egyébként úgy van, hogy a progeszteron értéket kell megemelni, megszorozni ezerrel, és azt elosztani az ösztrogénnel, és hogyha a kapott szám 200 vagy annál kevesebb, akkor ösztrogén dominancia van, akkor is, hogyha esetleg azt látni, hogy a referencia tartományon belül van, hiszen itt arányokról beszélünk, tehát nem csak a referencia tartományhoz kell közel lenni és abba beleférni, és egyébként itt még azt megjegyezném, hogy ugye a referencia tartományt ezt olyan populációval hozzák létre, amiben ugyanúgy ott vannak az egészséges emberek is, meg ugyanúgy ott vannak bizonyos egészségügyi kihívással küzdő emberek, és emiatt sajnos ez a referencia tartomány elég tág, és itt szinte majdnem minden értékre el lehet mondani, hogy a közepét kell nézni. Tehát, hogy az nem jó, hogyha már határon van, és éppen, hogy nem csillagos, meg mínuszos, meg pluszos. Ott már valamilyen egyensúlytalanság van, és érdemes utána járni. Tehát, hogyha 200 vagy annál kisebb ez a szám, és minél kisebb, az ösztrogén dominancia annál nagyobb, tehát annál nagyobb a szakadék a két hormon között, és ez azért is jelent problémát, mert a progeszteronnak a másik nagyon-nagyon fontos szerepe az az, hogy az ösztrogénnek a káros hatásait úgymond féken tartsa. Tehát a progeszteron az egy fék a szervezetünkbe, és hogyha nincsen megfelelőképpen jelen, de hozzá képest az ösztrogén meg sok, akkor elszabadul. És mivel az ösztrogén az egy építő hormon, ő építget jobbra-balra, és elkezd olyan helyeken is munkálkodni, ahol nem volna neki szabad, mert nem ért úgymond hozzá. És ezekből tudnak létrejönni akár jó, akár rossz indulatú daganatok, miómák, az endometriózis is, ugye sejtburjánzásról van tulajdonképpen szó, tehát eléggé jól összefüggésbe lehet hozni. És hát akkor pár tünet, ami egyébként részben tünet és részben még következmény is lehet, mert sokaknál egyébként azt látom, hogy már nagyon nem lehet megmondani, hogy mi volt előbb, a tyúk vagy a tojás. Tehát sokan már egy egész korképpel jutnak el hozzánk is, mi is egyébként orvosokkal együtt dolgozunk, és látjuk azt, hogy oké, van egy endometriózis, de van egy pajzsmirigy alulműködés, vagy Hashimoto, vagy tehát mármilyen más jellegű, és nagyon nehéz azt még a tünetek alapján egy egész kortörténetet visszanézve is, hogy most mi lehetett előbb. Amiről egyébként a nők rendszerint beszámolnak, hogy mondjuk már 16 éves vagy 13-4 éves korukban is volt premenstruációs szindrómájuk, ami ugye az a tünet együttes, ami nagyon kellemetlen. Ez a mellfeszülés, csomók a mellbe, fájdalmas menstruáció esetleg már akkor is van görcs, amikor még nem menstruál az illető. És hát ugye én szerintem az egy nagyon nagy hiba, hogy ez el van hitetve a nőkkel, hogy hát ha anyukádnak is fájt, akkor persze, hogy neked is fájt. Tehát, hogy ez egy tök természetes dolog. Én szerintem öröklünk persze egy adott genetikát, de örököljük azt is, hogy milyen életmódbeli szokásaink vannak, és azokat vesszük át, és ezzel ugyanúgy kialakítjuk magunknak ugyanezt a helyzetet. És adott esetben én egyébként a saját történetemben én abszolút le tudom vetíteni azt, hogy én már mekkora mínuszokban indultam egyes részeket nézve az egészségem területén az édesanyámhoz képest. Tehát édesanyámnak is állapítottak meg miómát, csak ő 50 éves volt, én meg még nem voltam 30 éves, amikor megállapították a miómát, tehát abszolút ez látszik. Ugye tünet a mellfeszülés, a mellben lévő csomók, akár ezek a jóindulatú csomók is, a mióma, a petefészeknek a cisztái,
Aztán korai menopauza, ami egyébként ugye a következménye is lehet, hiszen az abszolút ösztrogén dominanciánál a petefészek tulajdonképpen túlműködik, és hogyha valami túlműködik, az előbb-utóbb ugye ki is merülhet, és tehát itt is kijön az okokozat. Pajzsmirigy problémákat tud okozni, alvászamart, kimerültséget ugye ezáltal, sőt, éjszaka egy ilyen rohamszerű izzadás is létre tud jönni, tehát az, amikor itt csatokokban folyik az emberről a víz, és csak arra ébred fel, hogy attól vár, viszont fázik, hogy az egész hálóruhája tiszta víz. Aztán a hangulat ingadozás, szerintem ezt is sokan bólogattok, hogy tapasztaljátok, szerintem ez az egyik legrosszabb tünet egyébként, mert az ember kicsit olyan nem megértve érzi magát, és közben meg elég nyomós indoka van rá, hogy nem érzi jól magát ugye a hormonok által lelkileg. Memóriazavarok, amit agyikörnek is szoktak egyébként még hívni, és szorongóság. De ilyenkor fokozódik az édesség utáni vágy. Tehát nekem rendszerint az ügyfeleim beszámolnak arról, hogy ha más nem, akkor az ebéd után csak egy kocka csoki, vagy valami, de hogy ez így nekik szükséges, és akkor van, hogy máshoz kötik, vagy azt gondolják, hogy ez így jó, de hogyha beszélgetnénk, aki megteheti még a nagyszüleinkkel, akkor biztos, hogy elmondanák, hogy régen ez nem volt. Nyilván nem volt ennyi édesség sem, meg ennyi nasi nem vett minket körül, de igényük sem volt ennyire az embereknek rá, mint most. Ez szintén jár az immunrendszer gyengeségével, gyakori eset az, hogy a nemi vágy, tehát a libidó is csökken. Előfordul az, hogy pattanások jelennek meg a bőrön, és ott is főképpen az állnak a területén, tehát az arcnak az alsó területén. Járhat szőrösödési problémákkal, tehát hogy erősödik a nőknél a szőrzet, akár arcon, akár bármi olyan helyen, ahol alapvetően nem funkcionális, nem kellene, hogy ott legyen szőr. Aztán nagyon sokaknak problémája a gyakori puffadás, és sokszor nem egy ételérzékenység, nem egy bármilyen más milyen konkrét ok áll a hátterében, hanem az ösztrogén túlsúly, és ugye a jó és rossz indulatú elváltozásokat pedig már említettem. És ez én amikor elkezdtem ezen a területen dolgozni, most nyilván hozzám is sok olyan, és leginkább olyan emberek jönnek el, akiknek valamilyen problémájuk van, tehát nem olyanok, akik nem rendelkeznek bármilyen tünetekkel, de én azt láttam, hogy hát mindenkinek van ösztrogén dominanciája. És hogy tudom, hogy nekem kicsit a fókuszomon is ott van, de engem nagyon-nagyon meglepett, hogy ennyi nő küzd ezzel, és gyakorlatilag sajnos ez egy jó alap a nőgyógyászati megbetegedésekre, tehát a meleg ágya, akár endometriózis, akár mióma. Ugye ezek jelek a szervezettől. Először kicsit kopogtat, aztán egyre jobban, és minél nagyobb jelet ad, ugye a szervezet minél kevésbé halljuk meg azt, hogy ő jelezni próbál. Nekem van olyan ügyfelem, akinél kortörténetben is, és most is, hogy eszembe jutott, kirázz a hideg, visszavezettük oda, hogy oké, lánykorában volt fájdalmas menstruáció, volt miómája, endometriózissal is műtötték, és sajnos a tavalyi évben pedig a merrák volt, és ugye ez is ugye a sejtburjánzás. Tehát itt is, hogyha a két hormon egyensúlyban van, akkor a progeszteron ezt nem engedi, hogy az ösztrogén sejtburjánzást csináljon olyan helyeken, ahol nem volna helye. És akkor beszéljünk egy kicsit arról, hogy mivel lehet megszüntetni. Itt azért ezt szeretném tisztázni, hogy én az ügyfeleknek is el szoktam mondani, hogy én nem gyógyítok, mert én sem vagyok orvos, és én abban hiszek, hogy mindenki saját magát tudja meggyógyítani, viszont támogatni lehet a szervezetünknek, meg a szervezetnek az öngyógyító folyamatait.
és volt már itt, hogy valaki vitatkozott velem más egészségügyi kihívás kapcsán, hogy ez most gyógyítható vagy nem gyógyítható. Én szerintem ez is egy szubjektív dolog. Én számomra már az is gyógyulás, hogyha valaki tart egy diétát, és amíg tartja azt a diétát, ő tünetmentes, és köszönjük szépen, jól van. Én szerintem nem lehet azt várni a testünktől, hogy fél évig csinálok egy diétát, és akkor én utána visszatérek ugyanahhoz az életmódhoz, amit előtte csináltam, és akkor elvárom, hogy az eredmény az maradjon meg. Ez nem így működik. Szóval én szerintem lehet megszüntetni, meg lehet teljesen tünetmentessé tenni endometriózist. Erre majd az utolsó dia lesz, úgymond a bizonyíték, de akkor beszéljünk kicsit itt a támogató terápiáról. Az egyik az a vegetatív idegrendszernek a kiegyensúlyozása. Itt ugye a vegetatív idegrendszer az azon funkciókért felelő rendszer a szervezetünkben, amelyeket nem tudatosan irányítunk, és ennek két fő oldala van, a paraszimpatikus és a szimpatikus oldal, ami rendszerint az egyik irányba el van tolódva az embereknél. Ugye az egyik oldal az a gyorsító, lebontó, izgalmi funkciókért felel, a másik pedig a lassító, nyugalmi, raktározó funkciókért. És ennek a két oldalnak nagyjából egyensúlyba kell lennie ahhoz, hogy a szervezetünkben a funkciók megfelelőképpen tudjanak működni. Tehát ennek a kiegyensúlyozása szerintem nagyon-nagyon fontos. Aztán nagyon fontos az agyalapi mirigyet stimuláló ételeknek az elhagyása, ugyanis az agyalapi mirigy az olyan, mint egy központi számítógép, és ő irányítja többek között a petefészkünket is, hogy az milyen arányban termeli majd ugye az ösztrogén, progeszteron, ugye ezt az LH és FSH hormonnal, és az agyalapi mirigyet stimuláló ételek egyébként a finomított szénhidrátok, az állati eredetű tej és tejtermékek, a koffein és az alkohol is ide tartozik. Aztán nyilván a petefészket stimuláló ételeket is érdemes elkerülni, ugyanis, hogyha stimuláljuk a petefészket, akkor az több ösztrogénhormont is fog termelni, és az megint csak ösztrogén dominanciához, illetve petefészek kimerüléshez tud vezetni. Ilyen étel a vörös és vathús, megint csak az állati eredetű tej és tejtermékek, amik egyébként alapvetően tartalmaznak rengeteg ösztrogént, aztán, illetve IGF-1 növekedési hormont is, tekintve ugye arról, hogy a tehén az egy sokkal nagyobb állat, mint mi. Tehát ugye ez ezért sem jó, tehát ugye van egy kép, ami nekem a kedvencem, és hogyha van idő, akkor meg szoktam mutatni a klienseimnek a tanácsadáson. Ez a tehén, a boci így benéz a legelőről, olyan, mint hogyha fényképezőgépben nézne bele, és akkor azt mondja, hogy úgy nézek ki, mint anyád? Nem? Akkor miért iszod a tejemet? És ez ilyen nagyon nyersen, meg nagyon vulgárisan, de a lényeg benne van, hogy nekünk embereknek egyébként nem helyes tejet sem inni, sem az abból készült termékeket. És tudom, hogy nagyon sokan harapjátok a szátok szélét, meghúzzátok most tehát hogy nem tetszik nektek ez, nagyon sok kliensemnél ezt tapasztalom, mert sajnos a tejtermékek függőséget is tudnak okozni. Ez megint egy másik történet, de érdemes kipróbálni az elhagyását. Illetve még a belsőségek is fokozzák a petefészeknek a működését, úgyhogy én azt is szoktam ilyenkor javasolni elhagyni. Aztán a fito- és xeroösztrogéneknek a kerülése. Ugye ezek a fitoösztrogének azok a növényi eredetű hormonok, a xenoösztrogének pedig azok a hormonok, amik különféle kozmetikumokon, kemikáliákon keresztül, vagy akár ruhanemükön keresztül bejutó ösztrogének, amik ugye akár ilyen kőolaj származékokkal dúsított termékekben benne vannak, és ugye szerintem most már egyre több a tudatos ember, aki nem csak magára, a környezetére is próbál odafigyelni, és ezért kerüli ezeket a termékeket, de ha a környezettudatosság nem elég motiváció, akkor a saját egészségünk érdekében érdemes ezeket az úgymond vegán termékeket választani, mert ezzel csak jót teszünk magunknak. Aztán ilyenkor szoktuk javasolni a gyulladás csökkentő protokollt. Csak nem, ilyen kicsúszunk az időben. Oké. Jó, felgyorsítom, jó?
a gyulladás csökkentő ételek alkalmazása. Most akkor ebben nem tudok már jobban belemenni, hogy ez mit is jelent. Nagyon fontos a megfelelő jód bevitel, megfelelő protokollban D, E, C vitaminnak a pótlása, metilációs egyensúlynak a javítása, természetes hormon egyensúlyozók, itt például a barátcserje, az ashwagandha, aztán a maca gyökér például, ami nagyon jó, aztán az ösztrogén metabolizmusnak a helyreállításához csak egy mondat, hogy nagyon sok esetben ott akad el a sztori, hogy a máj az illetőnek túlságosan le van terhelve, és a máj nem tudja lebontani a felesleges ösztrogént. Tehát érdemes évente egyszer-kétszer mondjuk egy-egy máj méregtelenítést csinálni. Aztán nagyon fontos a megfelelő stresszkezelés, hiszen a stresszre ugye reagál a szervezetünk, ami azt jelenti, hogy a mellékvesén kortizol kezd el termelni, ami egy antistressz hormon, és a kortizol az progeszteromból készül, és ilyenkor elzabálja. Tehát ilyenkor nincsen, vagy hát de, megvan a prioritás és a fontossági sorrend, a szervezetünknek az a fontos, hogy túléljük a stresszt, szó sincs itt arról, hogy a szaporodás, hogy minden rendben legyen nemi szinten, az a fontos, hogy túléljük a stresszt, és hogyha majd az megvan, akkor majd valahol jöhet a szaporodás. És hát ami nagyon-nagyon fontos még, az a lelki okoknak a megszüntetése. Itt nagyon sokan legyintenek, meg bármire hajlandóak fizikai szinten, csak rá ne kelljen arra nézni, hogy neki esetleg van-e valami lelki eredetű problémája, ami azt a dolgot kiváltotta, és egyébként 50-50 szerintem. De ez csak az én meglátásom, nekem is rá kellett néznem dolgokra, és foglalkoznom kellett vele. Ő pedig az egyik kliensem, akinek az engedélyével, tehát az arcát adta ahhoz, hogy egyrészt a Facebook oldalamon is közöltem a sikertörténetet, meg beszéltünk arról, hogy jövök ide, és hogy nektek is szeretném megmutatni. Ő neki ez az endometrikus cisztája, más néven csoki cisztája volt, egy 19 négyzetmilliméteres, és eljött hozzám, összeállítottuk neki az étrendet, egy terápiás javaslatot, tehát nyilván tartalmazott ez vitaminokat, ásványi anyagokat, és nagyon-nagyon szépen betartotta becsülettel, és a lelki oldalán is ugyanúgy dolgozott, tehát én azt mondom, hogy ő tényleg egy holisztikusan közelítette meg, és a következő orvosi kontroll alkalmával nem találták a csoki cisztet, és azóta már egyébként kétszer volt kontrollon. Úgyhogy ő egy nagyon-nagyon jó példa arra, hogy érdemes életmódot váltani, mert a táplálkozás az ugyanúgy hozzátartozik a bármilyen terápiához. Szóval ugye Hippokratész is megmondta, hogy az ételedben keresd az orvosságodat, tehát, és ez így van. Ez akkor is így volt, és ez most is így van. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet.